Kellemes estét kívánok mindenkinek! Ez az Andrew City Life szerdai tartalma, amely napon egy gazdasági szimulációt, vagyis Tycoon játékot mutatok be. Jelen esetben itt kocsmát kell építeni, azonban nem egy átlagos kocsmát, hiszen itt emberek és vámpírok egyaránt meg fognak fordulni. Azt pedig ősidőktől fogva tudjuk, hogy a vámpírok nagyon szeretik az embereket, főképpen pedig a vérüket, ami miatt bizony egyáltalán nem lesz veszélytelen földi halandó barátaink számára ellátogatni ebbe a kocsmába. Hölgyeim és uraim, hadd invitáljam meg tehát önöket most a vámpírok bálja helyett a vámpírok bájába. Ez a szerdai szimuláció. Kezdjünk is neki, mert már igencsak szomjazom a profitra és a vérre. Most akkor a hangzatos intro után visszaváltok a közepesen kellemes hanghordozásomra, mert hogyha végig így beszélnék, akkor elképzelhető, hogy utána másnap nem lenne hangom. Szóval ez egy nagyon-nagyon más játék, mint amit eddig megszokhattunk. Szimulációs játék, és valóban kocsmát kell építeni, de hát erőteljesen morbid elemekkel lesz ez az egész tarkítva. És ennek megfelelően most az elején fölhívnám a figyelmet, hogy ez a játék súrolja a horror kategóriát, de hogyha ettől elvonatkoztatunk, és szeretjük a morbid poénokat, akkor bizony eléggé jót lehet vele játszani, és ami miatt pedig bekerült a szerdai szimulációkba, az azért van, mert hogy eléggé összetett célrendszerrel rendelkezik. A játék egyébként nagyon jól irányít bennünket, most itt rögtön van egy minion, aki lényegében egy vámpír, és majd ő fogja kiszolgálni az embereket. És az első feladatunk pedig, hogy vásároljunk asztalt, illetve székeket. Azt is ki lehet vágni. Leteszünk egy sörcsapot, hogy legyen mivel kiszolgálni a kedves vendégeket. Ezt még akár egy picit arrébb is lehet tenni, és akkor megnyitjuk a vámpírok báját. Itt be lehet állítani a minionnek a tulajdonságait. Most első körben arra fogom beállítani, hogy az legyen a prioritás, hogy takarítson, és így első látásra teljesen hagyományos kocsmaépítő játéknak tűnik. Itt is az első vendégünk. Mindjárt fölvesszük a rendelést. Mit parancsol? Egy finom söröcskét. Belőjük azt is, hogy készíts el a sört. És hát a vendégünk, kis kékszemű ártatlan, nagyon is örül neki. Csak hogy ugye az a probléma, hogy hát a vámpír az vérből él, úgyhogy most őt itt el fogjuk fogyasztani. És természetesen gondoskodunk a hulla eltakarításáról. Persze nem fogjuk minden vendégünket megenni, de ez egy lényeges tulajdonsága lesz ennek a játéknak. Vonzunk ide 6 darab embert, ez viszonylag egyszerűen fog menni, ide fognak találni, bár vannak különböző dekorációs elemek, amik majd a
későbbiekben bővülni is fognak. Például mondjuk egy ilyen kis sörös hordó. Kiszolgáljuk az emberkéket, akik mit sem sejtve jöttek ide, és találkozunk Yumekóval, aki az egyik fő vámpír. Ezeket a vámpírokat kell majd lenyűgözni annak érdekében, hogy küldetésről küldetésre előbbre juthassunk. És föl is tudunk venni most egy másik miniont, egy újabb vámpírt. A különböző vámpíroknak egyedi tulajdonságaik vannak, van, aki a sebességben nagyon erős, van, aki az intelligenciában, van, aki pedig a vonzerőben. Jordannek például nagy a karizmája, vagyis a vonz ereje, ő egyébként majd a különböző holttesteket láthatatlanul tudja eltakarítani. Velvet az igen gyors vámpír lesz, ő abban lesz jó, hogy a különböző embereknek a memóriáját tudja törölni. Ugye ez egy fontos dolog, hogy úgy tudjuk becsalni az embereket, hogy ők ne féljenek attól, hogy be kell jönniük a bárba, és így tudjuk elfogyasztani őket, nem mindegyiket, de egy részüket, ami kell ahhoz, hogy fönn tudjuk tartani a működésünket, és hát természetesen az elsődleges cél a profitnak a megszerzése, tehát nem fogjuk mindegyiknek elharapni a torkát, csak úgy szúrópróbaszerűen, szó szerint. Haha. Itt van Klaus, szerintem nekem ez a Jordan szimpatikus. Gyere szépen, fölvesszük és visszatérünk a Blood Barba. Mint mondottam, a vámpírok vérből élnek, úgyhogy rakjunk is le nekik egy hűtőt. Ez egyébként most már tapasztalat, hogy érdemes idővel megnövelni ezt a helyiséget, ami ugye a staff roomot fogja jelenteni, az alkalmazottaknak a szobáját. Gyakorlatilag mindenfajta csúnya dolog itt fog majd történni a későbbiekben a gyanútlan vendégekkel. Rendeljünk némi vért. Mert ez kelleni fog ahhoz, hogy föntartsák magukat a vámpírok. És természetesen nem csak emberek fognak jönni a kocsmába, hanem vámpírok is, amit mondanom sem kell, hogy nem lesz egy életbiztosítás az embereknek. Itt már nekik WC-re is van igényük. Azt egyébként mindjárt meg is tudjuk majd építeni. Csak ilyen nagyon alapszintű, fér ide. A kérdés az, hogy ezt nem tudjuk-e itt eladni, mert akkor ide fog férni a mosdó is. Mondjuk így itt. Itt is van az első vámpírunk. Ami ugye azt jelenti, hogy ha a vámpír és az ember leül egy asztalhoz, akkor annak nem biztos, hogy jó vége lesz. Már az ember szempontjából pontosabban neki vége lesz, csak nem úgy, ahogyan szeretné. Itt van Vladimir. Vladimir egy fővámpír. Nem tudom, feltűnt-e, de az életben, a világban és a különböző regényekben is a Vladimirek a legnagyobb gonosztevők. Gondoljunk például a Dűnéből Vladimir Harkonnen báróra. Még jó, hogy nem Donaldnak hívják a vámpírt, bár mondjuk ő is vámpír, egy energiavámpír, de most akkor nézzük, hogyan tudjuk lenyűgözni a nagymestert. Hozzunk létre egy VIP szekciót csak a vámpíroknak. Ezt ugye úgy fogjuk tudni megtenni, hogy itt ezt kiterjesztjük, akár ennyire, és lehet hozzá tudunk adni egy plusz ajtót,
Egyelőre még csak egy ilyen alapszintű, de ez majd a későbbiekben változni fog, illetve ki tudjuk terjeszteni a személyzeti szobát is. Ide majd be lehet tenni egy-két dolgot, valamint, hogy egy picikét távolabb kezdünk el építkezni, akkor létre lehet hozni egy teljesen új helyiséget is. Ezt pedig akár lehet korlátozni csak a vámpírok számára is, vagyis csak a vámpírok tudjanak ide beülni. Ezáltal sikerült kioldani a vámpír stílust. Ez a része egyébként a játéknak számomra még nem egészen tiszta, hogy hogyan fognak majd ide átjutni a vámpírok. Nem mindig használják, de alapvetően azért a dolog az működik, és itt látható a vámpír stílus, amivel majd a presztízs pontokat lehet növelni. Rakjunk is le, akkor pár asztalt, szerintem még simán ide is el fog férni. Itt van ilyen jó kis vámpíros asztal, ez már plusz presztízs pontot is fog jelenteni, ami által már el is értük a 3. szintet. De úgy látom, hogy ő majd csak akkor fogja ezt megadni, hogyha ide rakom le az új részre. Igen. Na nem baj. Akkor ide is lerakjuk. Ilyen kis tokikat. Érjünk el 2500 pénzt az eladásokból. Ez nem lesz annyira nehéz. Arra kell nagyon figyelni, hogy ne fogyjunk ki a készletből. Úgyhogy ilyet érdemes rendelni. Itt látható sör. Ez valami fajta koktél, ez pedig a pezsgő. Gondolom Bloody Mary stílszerűen. Ó, és már ide is beültek a kis vámpírok. Na, ezek mind. Úgy néz ki, mint hogy 3 ikrek lennének. És ezeknek nem tudjuk elharapni a nyakát, de az embereknek egyébként igen, csak ugye ez diszkréten kell csinálni, hogyha ezt a Consume-öt megnyomjuk, akkor el lehet harapni a torkát, de nyilván ez nem szerencsés abban az esetben, hogyha sokan vannak a bárban, mert akkor ez az Everness mutatószám megnövekszik, és akkor egy idő után be kell záratnunk a bárt, illetve elveszítjük a játékot. Ő itt most mindent csinál, és ő is mindent csinál. Szolgáljuk ki a vámpír lányokat. Most éppen a vér fogyott ki. Azt rendeljük be, amennyit tudunk. 8 darab vérünk van, 20 lehet összesen, és 51 darab piánk. Későbbiekben aztán majd lehet különböző egyéb missziókat is elérni. Biztos, hogy kéne még valahova egy mosdó, sőt, akár majd teljesen különálló mosdót is lehet építeni. Most van nekünk ilyen jó kis vámpíros mosdónk. Hát igen, ez úgy néz ki, mint egy koporsó, szóval itt ezt nagyon nem lehet cizellálni. Hopp, ezt nem emeljük föl, mert akkor elűzzük őket, nem baj, átült ide. De úgy tűnik, hogy már elkezdett unatkozni. Közben megjött a vérszállítmány. Sikerült elérni a 2500-as profitot. És új kerületet sikerült ezzel kioldani, ami azt jelenti, hogy jöhet a következő küldetés. 10 vámpírt sikerült kiszolgálnunk, 24
embert, és egy ember meg is halt, ugye, akinek elharaptuk a torkát, de ennél ez sokkal durvább lesz a következő pályán. Nézzük a következő pályát, amely a Blackmire District névre hallgat. Lehetne egyébként még ezt a Little Lane-t folytatni, ugyanúgy, mint a Two Point Hospitalben vagy a Two Point Campusban különböző csillagokat lehet elérni, viszont akkor mutatnék valami érdekesebbet és véresebbet. Rögtön azzal kezdődik, hogy itt kivégzett egy embert. A vámpír bácsi. Fogjuk, lelökjük a csatornába. És kezdjünk el szerintem takarítani, az lenne a legfontosabb, hogy először tiszta legyen a helyiség, hogy meg tudjuk nyitni a bárt. Illetve már be is rendelem a szükséges mennyiségű vért. Mint látható, ez a Vladimir nem egy békés vámpír, simán kinyírta az előző menedzsert, de hogyha ügyesek vagyunk, akkor el tudjuk nyerni a kegyét, és még pénzt is fog nekünk adni. Mivel már volt egy próbaköröm, ezért tudom, hogy az egy fontos dolog, hogy kibővítsük itt ezt a személyzeti szobát, mert itt fog történni minden egyes esemény, amiről nem szeretnénk, hogy tudomást szerezzenek. Miután rögtön azzal indítottak a kedves vámpírok, hogy elharapták valakinek a torkát, ennek következtében magas a gyanú azt illetően, hogy itt valamilyen illegális tevékenység folyik, és azt kéri a játék, hogy üzemeljünk be ezt a morgút, ami ne szépítsük a dolgot, ez azt fogja jelenteni, hogy hullaház. Ez pedig itt található, és ide fogjuk majd tudni eltakarítani az emberkéket. Itt van egy felügyelő, akinek lehet törölni akár a memóriáját, mert hogy a vámpirok erre is képesek ám, és akkor mindjárt csökken a gyanakvása. Szépen kiszolgáljuk. De mivel még tovább szaglászik, ezért így szépen, diszkréten el fogjuk takarítani őtet. Úgy is van. És most már akkor be is lehet vinni a hullaházba a testet. Most nem lökjük le a csatornába, mert ez majd értékes lesz a vér szempontjából. A gyanakvás immáron minimálisra csökkent, és itt található Von Kopek. Ha megnézzük ezt a faszit, már először is látszik, hogy úgy néz ki, mint egy pénzes zsák, valóban azt is fogja tudni. Kölcsönt lehet fölvenni a Sukbanktól. Tegyük is ezt meg. Mondjuk vegyünk föl egy 10 000-es kölcsönt. Közben a gyanakvási szint az már csökken, és most meg tudjuk nyitni a bárt. Jöhetnek az emberek. Építsünk csak a minionok számára egy új szobát, de ezt nem lehet túlságosan közel rakni a másikhoz. Viszont most már tudunk ilyen vámpíros ajtót is építeni. Az egyáltalán nem baj, sőt nagyon jó, hogyha több ajtón keresztül tudnak kibejárkálni. Vegyünk egy büntetőcellát, gyakorlatilag ide lehet majd az emberkéket bezárni, egészen addig, amíg el nem fogyasztjuk őket. Egyelőre egyet, aztán majd jöhet a többi is.
tegyük lehetővé azt itt, hogy el tudják kapni ezeket az embereket. Itt egyébként lehet nekik autonómiát is adni, ami azt fogja jelenteni, hogy önállósíthatják magukat, tehát akkor nincsen prioritásuk. Az Alfredet tudjuk majd arra megkérni, hogy időközönként kapjon el egy embert, és tegye be a büntető cellába, illetve itt lehet ezt prioritásként adni. Itt szépen most bezárjuk őt, és hát innen te már nem fogsz szabadulni. Meglehetősen rezignáltan viseli egyelőre a sorsát, bár van, aki dörömből megordít. Itt lehet elérhetővé tenni, hogy csak a minionok jöhessenek ide be, de mondjuk szerintem ide most mindenki bejöhet, tehát nem kell itt ezzel szórakozni. Ide majd lehet beépítek egy mosdót. Jöhet a következő küldetés. Mit tanácsolsz, nagymester? Az, hogy építsünk egy olyan szerkezetet, amivel majd az embereknek a vérét lehet kisajtolni. Mondtam, hogy nagyon morbid egy játék, de nyugodtan el lehet ettől vonatkoztatni, mert a valóságban ilyen szerencsére nincsen. Még jól is néznénk ki, ha lenne. Nekünk ez kell. Ez a desztilláló. Ez szépen fokozatosan ki fogja facsarni az emberkéknek a vérét. Közben már mosdóba is kell menniük. Lehet, hogy ide fogom lerakni a mosdót, csak akkor kell nekem még egy. Ajtó. Pont nem fér el, bár hogyha ezt esetleg kiterjesztjük, akkor el fog férni. Vagy azt is lehet, hogy ide beépítem, mert most már nagyon kell nekik, akkor egyelőre ez lesz, hogy ide kaptok egy tojtojt, és akkor gyorsan végezzétek el a dolgotokat, közben pedig ezt átépítem valahogy. Na, most már elkezdett dörömbölni. Itt ezt így lehet leszedni, illetve szerintem ezt is át fogom itt építeni. Jelentős mennyiségű pénzt vont le, de igazából nem baj, mert akkor most ki lehet ezt terjeszteni, és akkor ebből csinálunk egy jó kis vámpíros toalettet. Az nagyon fontos egyébként, hogy az ilyen büntetőcellákat, meg hullaházakat, azokat semmiképpen se ragd egy helyiségbe a vendégekkel, mert attól rohadtul meg fognak ijedni. Tehát ezt itt szépen diszkréten kell elintézni. Hoppá, hoppá. Itt meg is ijedtek tőle, mert hogy az egyik vámpír fölzabálta az emberkét, az egyik el is rohant. Próbáljuk meg törölni a memóriájukat, de nagyon gyorsan. És akkor itt tudjuk csökkenteni a gyanakvást. Ennek is töröljük a memóriáját, és mintha mi sem történt volna. Itt lehet a minionöknél aktiválni azt, hogy ezeket a gépeket automatikusan használják. Szabaduló szoba, de most itt szépen bejössz velem ebbe a kis szerkezetbe, ahol most ki fogjuk facsarni a vérét. Szalavi.
Berendelek némi készletet, bár szerencsére van bőven. Hát igen. Itt gyakorlatilag teljesen leszívja ez a szerkezet, nem a vámpírnak kell elintéznie, és az a nagyon vicces, hogy először ezek még örülnek is neki, hogy bekerültek egy ilyen szabaduló szobába, utána jön a csúnya meglepetés, hogy valójában miről is van szó. Ezt a mosdót még átpakolom ide, és jöhetnek az újabb asztalok. Andrea Reyes, egy újabb vámpír, ad nekünk egy küldetést, közben megtelt a hűtő, túlságosan sok a vér, illetve az egyéb dolog. Vegyünk egy ilyen nagyon nagy hűtőt, ez így már majd elég lesz. Most még az lenne a feladat, hogy 20 ilyen vért kitermeljünk, annak érdekében, hogy tudjunk teljesíteni egy küldetést. És ráadásul még milyen szép fiúk meg lányok is ezek, akikre hát elég csúnya dolgok várnak. Sophie, egy következő vámpír, 2500 presztízs pontot ajánl nekünk, hogyha teljesítjük a kérését. Ami pedig 20 adagnyi vér elküldése. Na, valaki megint megijedt, mert elharapták a torkát. Azt lehet, hogy itt ki is kéne nyírni, mert ez itt nagyon megijedt. Ó, szegény fiút itt kinyírták. Föl kéne venni még egy vámpírt. Az a helyzet. Kit vegyünk föl? Csajt vagy pasit? Tehát a Sasha ez jó. Ez ráadásul diszkréten tudja intézni a dolgokat. Akkor fölvettük őt. És Sashát akkor pedig... igen. Most ez itt megijedt. Hát kicsikém ide... Ez elég csúnya volt, hogy te ide bekeveredtél. Lehetőleg rosszabb dolog volt, amit tehettél. Annak annyi, jó, és akkor itt van Sasha. Sashának viszont akkor csak azt fogom adni, hogy készítsen italt, te neked nem kell a hullák eltakarításával foglalkozni, szolgálja ki a vendégeket, szóval tök békés lesz, illetve takarítson, mert hogy ez kelleni fog mindenképpen. A következő feladat, hogy jobb minőségű vért tudjunk termelni. Ehhez pedig be kell állítani a büntető cellánál, hogy 3-as minőségű legyen a vér, ehhez ki kell lőni a szinkronizálást, illetve itt is. A következő feladat, hogy kioldjuk ezt az árkád csapdát, ami valójában egy játék, de hát ez is arra lesz, hogy az embereket oda vonzza, pontosabban csapdába ejtse. Ehhez kutatási pontokat kell felhasználni, a kutatási pontok pedig azáltal fognak jönni, hogy mennyien lesznek a bárban. Közben már itt ezt is elintézik, itt az építőmunkás, ő is bekerült a cellába, és vásároljunk egy ilyen arcade trappet. Itt is van. Mondjuk így ide.
A békésebb játékok jegyében egyébként dartsot és flippert is lehet venni. Érdekes módon ezek nem adnak presztist. Itt található ez a kis csatorna, ide lehet lelökni a hullákat, de most már azért hasznosabb dolgokat is lehet vele csinálni, mint például kisajtolni a vérüket, illetve itt föl lehet díszíteni ezt az egész vámpírbárt, akár ide ilyen szép kis tükröt is lehet tenni. És ez a játék is csapdába tudja ejteni az embert. Eléggé kevés asztal van, kéne még egyet lerakni, legalább. Mondjuk nem olcsó, de... így legalább akkor lehet ezt megcsinálni. Közben szépen fogyasztják el az embereket, hát egy részüket, a kevésbé szerencséseket. Érjünk el 50 kutatási pontot, ez majd magától meg lesz, és akkor lehet egy olyan eszközt lerakni, ami majd a vérüket fogja megfagyasztani az embereknek. Hogy állunk? Raktárkészletből, ez az eladás, nekünk venni kéne. Jöhet bőven. Most kaptunk is pénzt, illetve a vérből is jöhet. Itt látható, hogy mennyi idő múlva érkezik be a készlet. Itt már elkezdett unatkozni ez a Cryptkin, ez egy fejlettebb vámpírnak minősül. Apám, és ezek meg mind vámpírok. Hát nem szívesen mennék be ennyi vámpír közé. És közben persze az embereket azért módszeresen fogyasztják is el. Mindjárt megvan ez a Bloody Ice Crusher. Szerintem nyugodtan föl lehet venni még egy alkalmazottat, mert kevesen vagyunk. Jöjjön ez az Eduard. Szép szál vámpírlegény. És akkor téged is úgy állítalak be, hogy alapvetően te már mindent csinálhatsz, de szolgáld ki a vendégeket elsősorban, illetve te még inkább a vámpírokat, mert hogy sok vámpírunk van. Jó egyébként ez a mikromanagement része a játéknak. Meg tudjuk venni a Bloody Ice Crusher-t, a vérfagyasztót, bár hát az egész játék maga vérfagyasztó. Nem ismerek lekapcsolt lámpa mellett játszani. Nehogy engem is meglepjenek itt. Itt van az a vérfagyasztó szerkezet. És akkor lehet még díszíteni. Valami kis gibasz van itt. Ja persze, mert megint el lett harapva a torok valahol. Igen, már rengeteg vámpírunk van. Ez vicces, hogy ez itt kijött élve? Kijött, plusz még el is okátta magát. Nem, ez hányja éppen el magát. Na, gyerünk föl takarítani. Ezt lehet manuálisan is egyébként. Ha meg pisélni kell, akkor menj át oda. Tele van vámpírral az egész helyiség. Hát azok nem fogják egymást megenni. Mit is kellett csinálni az alkonyatban a vámpírokkal? Elégetni? Vagy valami ilyesmi? Már nem emlékszek rá. Egyszer, hogyha láttam azt a filmet, de bealudtam rajta. Igen, közben már itt fagyasztják is le neki a vérit. Teljesítsünk közben egy rendelést is, a rendeléseket itt fogjuk találni. Igen, kell 20 darab
ilyen fagyott vért eljuttatni. Most ez 9, és akkor majd a többit azt megoldjuk mindjárt. Kelleni fognak majd még büntető cellák is. De ez hogy innét élve kijön? Miután lefagyasztottuk a vérét? Ez nagyon vicces. Azt nem tudom. Ha nekem lefagyasztanák a véremet, én tuti, hogy nem jönnék ki élve. Ez mi ez? Ez meg még haza is tántorog. Utána még egy szépeket álmodik is. Na, jó van. Gyere csak ide be. Megoldjuk mi ezt itt okosba. Kell a friss vér. Most már csak vámpírok vannak. Főként azért, mert még sikerült egyet ki is nyírniuk. Igen, valószínűleg kéne egy elkülönített helyiség csak az embereknek. Mert ez itt nem lesz nagyon jó. És ráadásul ahogy bejön egy újabb ember, már viszik is be. Elsőként a büntetőcellába, utána pedig valahova máshová. Jó, előbbre veszem akkor itt a machine managementet, hogy ez működőképes legyen. Hogy állunk fagyott vérrel? Ja, már oda lehet adni neki ennyit, és akkor utána majd a többit is. Jó, ennek már elkezdték viszont lecsapolni a vérit, lefagyasztani. Kicsit gyorsabban is ki lehetne szolgálni ezeket a vámpírokat. Ne csak azzal foglalkozzatok, hogy kinyírjátok az embereket, mert a profit is kell. 6-os a gyanakvás, jó, az nem egy nagy történet. Be a vércsapolóba. Befagyasztanának egy ilyen jégtömbbe. De túléli? Ez mi ez? Na jó, mindegy, nekem csak a fagyott vér kellett. Tizenötöt már tovább küldtünk, még kell 5, hogy meglegyen ez a küldetés. Különböző típusú emberkék vannak. Neki például 4-es minőségű a vére. Nyilvánvalóan már rögtön be is kerülhet a büntetőcellába. Itt pedig még vannak egyéb emberkék, ezek most fognak bejönni. 9-es minőségű vér. Építek szerintem egy külön helyiséget, csak az emberkéknek, hogy mellőzzük a gyanakvást, de úgy tűnik, hogy most már a rendelés az teljesülni fog. Kész is vagyunk ezzel. A koktél fogyott ki. Következő küldetés. Itt az lenne a feladat, hogy elérjük az 50 vércsomagot. Na, ennek csak 3-as a vére. De van, amikor nem ölik meg, csak ki sajtolják a vérét, de ez mondjuk biztos halál, itt pedig csak lefagyasztják. Kicsit megkínozzák, azt annyi.
Hozzá azért ez a kísérteties zene. Eredetleg amúgy ezt a tartalmat Valentin napra terveztem, de mondom, azért annyira állat nem vagyok, hogy berakjak egy ekkora anti-Valentin tartalmat. Azért én még mindig egy kicsit döbbentem, figyelem ezt a játékot. De 75%-os az értékelése. Tehát az azért nem számít rossznak, főképpen nem egy ilyen megosztó témánál, mint ez a vámpíros. És hogy azért itt valóban embereket kell kinyírni, és ráadásul nem úgy van, mint a Dungeonsben, mert ott azért az emberek, azok ellenünk is vannak, és nagyon kegyetlenek tudnak lenni, hanem itt valójában ezek tényleg ártatlan áldozatok. Sikerült a következő területet kioldani. Na, ez már egy kicsit véresebb pálya volt, 36 vámpírt és 23 embert sikerült kiszolgálni, 10 embert öltünk meg, illetve egy felügyelőt, aki szaglászni próbált. Rendben van, akkor én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket, ez lett volna a szerdai szimulációk. Találkozunk pénteken a Civilization 7 videóban. Ha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal vagy feliratkozással ezt jelezzétek. Mindenkinek kellemes további napot kívánok, és egy dolgot tartsatok szem előtt, soha se legyetek vérszegények.